De mi nem húzzuk tovább az időt. Jöjjön az első kategória. Az év külföldi hard rock vagy metal albuma. Természetesen nem lenne igazságos, hogyha csak a győztesekről szólnánk ezen az estén, így aztán minden kategória esetében szeretnék önöknek megmutatni az 5 jelöltet is. Íme. Iron Maiden, Flight 666. Marilyn Manson, The High and the Low. Rammstein, Liebe ist für alle da. Saxon, Into the Labyrinth. Slayer, World Painted Blood. És a győztes, a Rammstein Liebe ist für alle da.